képzőművészeket, kurátorokat, művészeti embereket, és nagyon örülünk, hogy az első vendégünk egy képzőművész, képző és performance művész, nőművész, Fajgányi Dudás Andrea, és most megbeszéltem Andreával, hogy ő fogja bemutatni saját magát. Üdvözlök mindenkit, Fajgányi Dudás Andrea vagyok. A lényeg most az, hogy figyeljétek nyugodtan a videót, és a kedvetek támad tegyetek, mindent megállítek. Erről majd később beszélek. Én 2011-ben diplomáztam a Képzőművészeti Egyetemen festőszakon, festőművész vagyok, és most a doktori iskolába a Képzőművészeti Egyetemre járok, hamarosan végzek, és egy ideje átértem, vagyis foglalkozok a festőművészet mellett e-art performance-okkal is. Ez a munkapont erről szól. A lényegét tekintve ez a műtárgy végül is egy videó, és maga az ételt is tekinthetjük műtárgynak, de ez csak azt a kérdést veti föl, hogy amit látja az ember, hogy készült az étel, megeszi-e vagy nem, ugyanis a cukros márvíz beleköptem a tésztába, és ezt meg fogják utálni, vagy nem. Igen, erről szól a videó. És ez Candy Venus Movie, az a címe. Ezt 2012-ben készítettem, Dresdában voltam, és ott 2010-ben Erasmussen, és ott meglepően láttam, hogy az e-artot oktatják tantárgyként. Én már persze tanultam róla művészettörténetből, de sehol nem találkoztam, hogy ezt tantárgyként oktatnák, hogy ez egy nagyon fontos, hangsúlyos műfaj lenne. És akkor ott figyeltem fel rá, és amikor hazajöttem, természetesen, mivel nagyon foglalkoztat a feminizmus és a nőművészet, megkerestem a magyar képviselőjét, a magyar e-art művészt, aki nem más, mint Szabó Eszter Ágnes szerintem, és ugye még nő is, úgyhogy ebben van egy jó csavar számomra. Kicsit ezzel így előreugrottunk, mert 2011-ben diplomáztam, én egy fiatal művész vagyok, most múltam 30 éves, körülbelül az életem felét töltöttem eddig festészettel, művészettel, és érdekes egybeesése van annak, hogy amióta én művész szeretnék lenni és művészettel foglalkozok, azóta élek a férjemmel. Ez azért fontos, mert egyfajta kis idilli Jancsi és Juliska világban élek. És ha megnéztétek a videót és így elég volt, akkor elkapcsolnék, mert betítenék képeket, és honnan jutottam mondjuk el idáig. Kérnék segítséget. Ez egy meghatározó kép, majd erről kicsit később beszélek. Amikor én művész akartam lenni és felvételiztem, előtte az volt az én hozzáállásom a festészethez, hogy soha nem fogok hagyományos képeket, hagyományos technikával készíteni, engem a lebomló anyagok érdekelnek, a műanyagok, a kollázs és olajjal vászonra sornak fogok festeni. Ezért én aztán mindent készítettem, és leginkább a szerelemmel, a párkapcsolattal és a testemmel foglalkoztam, ugyanis én mindig egy moletta alkatú lány voltam, ami egy ideig ugye értek emiatt atrocitások, de ezt ugye hamar földolgozza az ember, és egy ponton túl úgy gondoltam, hogy nekem nagyon fontos hangsúlyoznom azt, hogy én szeretek ebben a testben élni, és jól érzem magam ebbe a testben, eszem ágában sincs lefogyni, és mivel én jól érzem ebben magamat, ezért szeretném ezt hangsúlyozni a művészetemben is. És akkor így készítettem kollásokat, és ezeket próbáltam kifejezni. Majd fölvettek az egyetemre Drozdi Korsolyához, aki ebben az évben, 2006-ban indított egy új osztályt, addig nem volt, én nem is ismertem az ő művészetét, de Drozdi Korsolya egy feminista művész,
akinek inkább performance-i koncept munkái vannak, mint festmények, de azért a festészet is fontos számára, és kapott egy festőosztályt. Az első év másról se szólt nekünk, mint hogy olajjal vászonra kell festeni, és csak fehér, fekete és szürke festményeket festettünk, és teljes hőábrázolás kellett végezni, tehát semmilyen ötlet, semmi nem volt érdekes, csak a látványt le kellett szépen festeni a vászonra olajjal. Hát ebből a fél évből egyetlen egy normális műben maradt meg, ez itt látható. Körülbelül azon gondolkoztam, hogy fölvágom az eleimet, mert ez engem marhára nem érdekel. Aztán végre kaptunk egy színes csendéletet, amikor a citromokkal kitette szőnyegre, és akkor már végre voltak színek, akkor már lehetett festeni. Akkor már ott, ha már úgyis festeni kell, akkor elkezdtem az olajjal és a vászonnal ismerkedni. És a citromokat ugye fél éven át csak figyeltük a citromokat, és aztán máshová se jutottam, mint a női mellekre, mert már annyit néztem a citromokat, hogy folyton a mellemre gondoltam, és akkor készítettem egy ilyen sorozatot a női mellek a férfi nézőpontból. Ugye sokszor az van, hogy a férfiak nézik a nők melléit, nem a szemükbe beszélnek, hanem a mellüknek, és akkor úgy gondoltam, hogy az én nézőpontomból is festem a melleket, ezért felülnézetből is vannak, de természetesen szemből is vannak, és ezekből egy frízt fogok létrehozni, nem szemmagasságba állítom ki, hanem föl kell nézni, és magasan egy frízként ki van rakva a sok nőimmel. Mindemellett azt gondoltam, hogy ebből meg fogok gazdagodni, mert minden férfi meg fogja venni az én festményemet. Pekhenre, vagy szerencsére is bekerült egy egyetemi válogatásba, és 4 évre elvitték Oroszországba, ahol 4 éven át kiállították az ország minden pontján. Ott megtudtam, hogy volt, ahol nem tették ki, mert melleket nem nézhetnek gyerekek egyes kiállításokon. Ez kicsit feledésbe merült, vagyis nem tudtam soha kiállítani, de én folyamatosan gondolkoztam ezen tovább, és gyűjtöttem múzeumokban a festményeken az izgalmas női melleket, és azokat festettem még. Például Krisztián Sár képeiből van kiragadva egy női mell. És akkor még néhány citrom. Aztán úgy gondoltam, hogy meg fogok tanulni festeni olajjal vászonra, és kiválasztottam számomra egy festőt, akinek izgalmas az ecsetkezelése, és ez Fragonard volt, ott van egy kis pikáns sarokjuk a rokokó, hiányzik minden, és akkor elkezdtem másolni, de mégis valahogy másképp kontextusba hozni. És akkor egy éven át másra csináltam, csak így a Fragonard egy-két művét másoltam, és valahogy mindig átértelmeztem, és átalakítottam. Itt volt az a pont, amikor az újraértelmezés az olyan nagyon fontos lett számomra, és ez már belém ivódott, és nem készítek el majd úgy egy művet, hogy ne reflektálnék valakire, nem venném el valakinek a kompozícióját, színhasználatát, gondolatát, és így összegyúrom az enyémmel, és egy újraértelmezett mű jön létre. Közös feladatunk volt, hogy megfessük magunkat öntestfestés, én, mint Tiziano Vénuxa. Ez azért izgalmas, mert 5 lányok dolgoztunk ezzel a feladattal. Az 5 lányból ugye én voltam a legkövérebb, és senki nem festette a saját testét, csak én. Tehát, hogy izgalmas, hogy ki hogy viszonyul a saját testéhez, és azt hogy meri ábrázolni, vagy hogy nem. Aztán én így játszadoztam tovább a Vénusz ábrázolásokkal, és ekkor fedeztem el a cukros melldíszt, amit láthattunk ebben a videóban is. A cukros melldíszt, cukros bugyi szekcióban lehet vásárolni, vágykeltő segédeszköz. Majd egy későbbi performance-ban kifejtem, hogy nagyon izgalmas lehet. Festettem drapériákat is, de ez egy nagyon fontos kép. A 2009, ez fontos év volt számomra. Párizsban voltam, és találtam egy könyvet a festőnők tükörben, ahol az
400-as évektől, 500-as évektől egészen napjainkig a festőnők, vagy a képzőművésznők, hogy már később nem csak festőknek az önarcképei vannak, és hogy mennyi festőnő létezett korábban, mennyi képzőművésznő, akikről mi nem is tudunk semmit. Persze ugye Drozdi Kossuth-tól egész sok mindent hallottunk, de azért a korábbi időszakról nem, leginkább a 60-as, 70-es évek feminizmusáról. És akkor ez nagyon izgalmas lett számomra, főleg, hogy én festészettel foglalkoztam, a festőnők, nem tudunk semmit, senki nem tanítja a történetüket, és én feladatommal tettem, hogy én szeretném a festőnők történetét majd később tanítani, ez is mentem részben a doktori iskolába is. Mindemellett a képi világuk is minden érdekelt, hogy ezt hogy dolgozzam föl, és akkor elkezdtem ilyen képeket festeni egy éven át, hogy csatába indulok a festőnőkkel a festészetért. És akkor kiragadtam az én kedvenc vagy meghatározó festőnőket, és akkor én is oda festettem magam. Itt például Rosalba Carrera van, aki később érdekes lesz, mert foglalkoztam vele, és ugyanígy festettem róluk így ilyen képeket. Itt megint egy ilyen nyári művészeti újraértelmezés van, amikor a Runge-től a Kisreggelt kellett újraértelmezni, és akkor annak az átirata ebben az időben Lesznai Annával foglalkoztam, meg Csók István főleg tulipános nádájával is, talán ez a népi világ így átjön a képekből. Ami érdekes volt, hogy a romantikus festő Runge hogy viszonyul a színekhez, hogy számára az amarilisz meg a piros nem jelent más a képen, mint magát Jézust, az arany az az Istent, és a Szentlélek van a kék színben, és akkor ezt így próbáltam valahogy a kompozíciót ezáltal én is felépíteni. Aztán elkezdtem liliomokat festeni, ez 2010 a diploma előtt, amikor én már tudtam, hogy férjhez fogok menni, és akkor úgy gondoltam, hogy akkor mielőtt férjhez megyek, akkor a szüzességünk szépen elmúlik, és akkor liliomos sorozatot fogok festeni, ahol szépen el fognak hervadni a liliomok. Mindemellett azzal foglalkoztam, hogy mikor van kész egy festmény, és mikor nem, és mennyit bír el egy festmény, mennyi ecsetvonást, és a fehér szín és a tónusai izgattak leginkább. És akkor ezek ilyen csendéletszerű képek. Itt készítettem egy fejdíszt is, itt lent látható, amikor megszáradtak az elhervadt liliomok, és akkor néha azt én így hordtam. De most már megsemmisült. 2010-ben voltam ugye Dresdába Erasmusszal, és Rosalba Carrerának van ott egy kabinet a Zwingerbe. Rosalba Carrera egy pasztelkrétával dolgozott, és nagyon sok híres emberről készített portrét, és ott nem lehetett bemenni képet máshol, csak rajzolgatni, és így bementem mindig rajzolgatni, és akkor utána a műteremben festettem, és készítettem egy feldolgozást a műveiből. Ugye itt is erős kivágás van, utalás a mérgés sorozatomra, hogy fókuszálok a mellészre, de vannak portréábrázolások, úgyhogy nincsen arcuk a embereknek, mert megfigyeléseim szerint Rosalbát marhára nem érdekelte, hogy néz ki az a személy, akit lefest, hanem sokkal jobban érdekelte a ruhája, meg a mintája, és hogy azt hogy adja át. Sokkal izgalmasabban megfestette, és a portrék is azért, hogyha egy átlapozunk 20-30 portrét, szinte mindegyik ugyanúgy néz ki, tök mindegy, hogy ki van rajta. Aztán miután a férjhez mentem, az a diploma előtti éven volt a nyáron, és Fajgerné Dudás Andrea lettem, ami egy fontos húzás volt számomra, mert úgy akartam a művészet történetbe bekerülni, hogy férjesnévvel kerüljek be, mert ez egy szuper jó ellentmondás, hogy én tartozom valakihez, főleg egy férfihez, közben meg feminista vagyok. És ez az, amit én nagyon szerettem volna hangsúlyozni, mellesleg rengeteg, ugye az a tendencia, hogy lediplomáznak a nők,
Aztán kikerülnek, építik a karrierüket, esetleg közben a férjhez mennek, de soha nem veszik föl a férjük nevét, lehet, hogy hivatalosan fölveszik, de a művészetben nem használják, mert ugye már nem úgy lettek nevesek vagy híresek, és akkor már ezt nem hozzák be, meg ez nem fontos. De nekem ez a kifejezés ez fontos volt, és egy jó játék is, mert sokan azt hiszik, hogy olyan 80 év körüli vagyok, mert az 1900-as évek elején használták ezt, így akkor még nagyon sok név volt, vagy azt hiszik, hogy amatőr művész vagyok, ugye a hobbi művészek között rengeteg van asszonynévvel, és ebben azért így jól érzem magam, hogy soha nem tudják, hogy mire számíthatnak a nevem alapján. És a mesteremmel is küzdenem kellett már sok mindenkivel mással, mert mindenki azt javasolta, hogy ezt a lépést ne húzzam meg, mert alapból Tudás Andrea Júlia a nevem, és ez így is hosszú, ezzel csak még hosszabb lesz, senki nem fogja megjegyezni. A visszajelzés már az, hogy mindenki megjegyzi, mindenki tudja, hogy Fajgerné vagyok, és erről ismer mindenki, úgyhogy szerintem egy jó döntés volt. Érdekes, hogy ebben az időszakban pont Szépfalvi Ágnes is változtatta meg a nevét Ágnes von Uraira, amikor ő már befutott egy karriert Szépfalvi Ágnesként, és úgy gondolta, hogy ez nem fog számára problémát okozni, mert ezügyben beszélget Ágnással, és most már úgy látjuk, vagy minden kiállításon ott van zárójelben a neve alatt, hogy amúgy ő Szépfalvi Ágnes. Úgyhogy talán nála ez nem működött így, karrier közben nem olyan jó nevet változtatni. A liliomok elhervadtak, és utána én festettem tulipánokat, mert a tulipán nem más, mint a népművészetben is, mint a női méh, meg a petesej. És minden egyes tulipán egy petesej számomra, ami kinyílik és elhervad, mert azt várom, hogy anya legyek, és soha nem leszek az. És itt a drapérián, itt például a nevemet írom, és azt használom csipkeként. És ezek ilyen önarcképek a népi motívummal, ez a diplomamunkám, festészet allegóriájaként az örök boldogságban, ez egy statement, egy állítás. Én vagyok Fajgerné Tudás Andrea Júlia, a népviseletemben, és itt vagyok, és készen állok a művészettörténet részévé válni. Az én idilli elhervadt liliomos világomban, ami ott van, és Cesare Ripa ikonológiáját használtam parafrázisként, ugyanis a festőnök például Artemisia Gentileschi is ezt használta az önarckép ábrázolására, mikor megfestette magát, hisz le van írva, hogy a festészet allegóriája csak nő lehet. Ezt a nők nagyon jól kihasználták ebben az időszakban, és magukat festhették végre a képre, hogy ők festenek, és igenis tudnak. És akkor én is ezt folytattam, és ezért van zöld a képen, mert zöld ruhában kellett megfesteniek magukat. Fekete hajjal, kunkorodó hajjal, itt kevésbé látszik, de itt kicsit kunkorodik. Egy medálnak kell rajta lennie, itt a medálon az én arcom, az aranymedálon, ott tekint vissza az arcom, és ecsetek kellenek, hogy legyenek a kezében, és ez is így, és hogy áll a kép közepén és a földön áll. És akkor erről szól ez a festményem. Ezek után elkezdtem festeni az én házas életemet. Ez egy ilyen ikonikus kép volt 2011-ben, mert mindenki úgy emlegette, hogy a porszívós kép, hogy mindenki azt kérdezte ebben az időben, hogy férjed otthon mesztelenül porszívózik. És ez vagy igaz, vagy nem, az tök mindegy. Lényeg arról szól, hogy amikor én otthon festek, a férjem vezeti a háztartást, és amikor ő dolgozik, akkor én vezetem a háztartást. És akkor a munkamegosztásról szól. Van az írás egy falvédő szövege,
ami arról szól, hogy szívemnek, lelkemnek az a kívánsága, éljek én férjem el örök boldogságban. És ez volt a címe a tulipános sorozatomnak, akkor ugye ezt én is így gondolom, úgyhogy föl is írtam a képre. Ebben az az érdekes, hogy később ugye Szabó Eszter Ágnest megismertem, és ő falvédőkkel foglalkozik, ő a David Bowie falvédőjéről írás, és akkor itt van egy kis utalás a falvédőkre is. Ez a rész még Dresdára utal, amikor foglalkoztam az Ittákkal, és még egy festőnővel foglalkoztam, Mária Szibilla Meriannal, aki ilyen növényhatározót festett az 1600-as években, és akkor